hölgyeim és urak, akkor mindenkit üdvözlök. Három civil szeret nevében, tehát a Jókai, a Teleház, a Lámpóci szervezet nevében. Az anyanyel világnapja majd egy pár nappal később lesz, de művészeik most érnek rá, ezért most szervezzük. Tudnék is mondani, hogy mennyire fontos, hogy ez a kis közösség, ami itt van, hogy ápolja az anyanyelvét. Én is nagy szeretettel köszöntök minden kedves nézőt és egybegyűltet. Ahogy a tanár úr már felvezette, az anyanyelv nemzetközi világnapja alkalmából szervezzük ezt a kis műsort önöknek. Úgy gondolom én is, hogy ameddig az ember él, minden apró csodát és örömöt meg kell ragadjon, és mindig kell találni alkalmat az ünneplésre, és úgy gondolom az anyanyelvünk is egy ilyen dicső alkalom, mert az anyanyelvünk révén bírjuk kifejezni mi, hogy mennyire vagyunk magyarok, és így bírunk legjobban érvényesülni. A nemzetközi nap története 1952-ben a bengáli nyelvet beszélő Bangladesben kezdődött. Akkoriban Banglades még Pakisztán része volt, ahol az urdu lett a hivatalos nyelv 1952-ben. A döntés tiltakozásokat és tüntetéseket szított a bangladesiek körében, akik továbbra is szerették volna anyanyelvüket használni. A fordulópont február 21-én következett be, amikor a bengáli nyelvi mozgalom nagy tüntetésén a megtorlásszerű rendőri fellépés során több fiatal, köztük egy 9 éves kisfiú életét vesztette. Nekünk magyaroknak feladatunk, hogy édes anyanyelvünket, ezt az őseinktől ránk hagyományozott mérhetetlen kincset féltve őrizzük, óvjuk. Gazdag szókincsünkből mind több elemet kell használnunk beszédünkben, írásainkban, hogy magyar nyelvünk csillogó fénye ne halványuljon. Kötelességünk gyarapítanunk is úgy, hogy a mélyen meglévő megújulási készséget kiaknázzuk, és így ne elszegényítve, hanem gazdagabban örökítsük tovább a minket követő nemzedékek számára. Tudva, hogy a haza és az anyanyelv szeretete szorosan összefügg, nagyon reméljük, hogy a gyűjteménnyel sikerül megerősíteni a vajdasági magyarokban és a világ bármely részén szétszórtan élő magyarokban az anyanyelv szeretetét és a nemzeti tudatot. Szól a kukuk, szól, ki kapuján szól, menn a leány öltöződik, kinn a báris forgatódik, szól a kukuk, szól. Szól a kukuk, szól, ki kapuján szól, kitasz nékem királybíró, kivel bécsbe menjek, s a zöld fának árnyékában kivel beszélgessek, János öcsével, János öcsével. Szép ő maga, szép gúnyája, gyingyös dolománytja. Az új bárány riportere felkereste Ordast. Interjút kér, én leközlöm. Olvasd. Igaz volna a mavád, hogy ön orvul elfogyasztott egy egész nyers nagymamát? Egy nagymamát? Egy grammot se. Ez az egész csak Grimm mese. Hogy piroskát önfalta fel. Talán az is hamis vád? Nem hagyott meg belőle más, csak egy fél pár harisnyát? Hogy én őt? Ruhástul! Mit ki nem eszeltek? Én még az almát is hámozva eszem meg! Az emberek játszanak a szavakkal, úgy éppen, mint gyermekek a játékkockákkal. Csak hogy a szavak veszedelmesebbek, mint a játékkockák. Nem lehet összeszedni őket és elrakni a ládába, ha rosszul sikerült a játék. A szavak örökre ott maradnak, ahová az első pillanatok hevében helyeztük őket. Láthatatlanok és megfoghatatlanok, és ezért nem lehet kijavítani a hibát, amit elkövettünk velük. Az emberek hihetetlenül könnyelműen játszanak a szavakkal. Áldász kutyám! Itt heversz mellettem, amióta gazdád én lettem. Ez a hely a legjobb hely te néked. Nem érhet is semmi baj se téged. Rajtam csükk a szemed. Hívj imádás, együgyű szálláncsügg. Boldog áldáz. Mert boldog jámborul heverett valami nagy, jó hatalom mellett. S te jámbor vagy, bár olykor asszonykád bosszújára megrabolod konyhát, sírkét hajszolsz vadul a salátás ágyakon át. A játszótársam, mondd, akarsz-e lenni?
Akarsz-e mindig, mindig játszani? Akarsz-e együtt a sötétbe menni? Gyerek szívvel fontosnak látszani. Nagy komolyan az asztal főre ülni. Borból, vízből mértékkel tölteni. Gyöngyöt dobálni, semminek örülni. Sóhajtva rossz ruhákat ölteni. Anyanyelv. Nem véletlen, hogy a világ népeinek nagy részénél a nyelv fogalmát és jelentését az anyához kötik. A születés csodájához, az emberi test melegéhez, a szeretet mélységeihez, a hűséghez, a féltéshez, a befogadáshoz, a teremtéshez. Az anyanyelv öröklött vagyonunk, sejtjeinkbe szövődő tulajdonunk, az anyanyelv egyenlő, vállalt önmagunkkal. Hallgat az erdő, csöndje hatalmas, mohát kapargat benne a szarvas. Mohát kapargat, kérget reszelget, szimatol, szaglász, cimpálja reszket. Ura a két fül, minden kis lesznek. Hallgat az erdő, csöndje hatalmas, kújtorog benne éhes farkas. Éhes a farkas, éhében vesz meg, szimatol, szaglász, horpasz a reszket. Ura a két fül, minden kis lesznek. Mint a bókos szentek állnak a fülkében. Kívülről a szemnek kifaragva szépen, de befelé, hol a falnak fordul hátuk, csak darabos sziklas durva törést átuk. Ilyen szentek vagyunk mi. Micsoda ős szírből vágták ki lelkünket, hogy bús darabjai még érdesen csinnek. Érdesen, szennyesen s félig születetlen, hova nem süt a nap, hova nem fél a szem. Krisztus Úrunk, segíts meg! Hallottunk áltatos égi faragukat, kik mindent egyforma türelemmel rúgtak. Nem törődve ki mit lát belőle, s mit nem, tudva, hogy mindent lát gazdájuk, az Isten. Bár ilyenek lennénk mi. Úgyis csak az Úr lát mindenki szemével, s amit te magadból szégyenkezve nézel, tudd meg lelkem, s borzadj, mert szemeden által az Isten is nézi. Az Isten is látja. Krisztus Urunk, segíts meg! Anyának ezt mondom én is! Kételkedik benne mégis, pedig a szavam betartom, nem ugrálok utca sarkon, kikerülök minden sarat, ruha rólam le nem szakad, reggel, este fogat mosok, iskolába jól tanulok, a szobám is szinte ragyog, játékot én szét nem hagyok, de nem így a szomszéd gyerek, bizony vele sok baj lehet, engem is bánt, sárral fröcsköl, anyu mossa a cipőmről, nadrágomat elszakítja, a lecki sosem tudja. Ha az ember nem az anyanyelvén beszél, egy icipicit hazugságra kényszerül mindig. Nem azt mondja, amit valójában szeretne, hanem amit zavar nélkül ki tud fejezni. Aki az anyanyelvét felejti el, az őszinteséget felejti el örökre. Mind a hatnak részbék jóba a lába. Gyere pajtás, térítsük el a csíkot. Reszeljük le, reszeljük le, reszeljük le a lábáról a békjót. Nem tudhatom, hogy másnak-e tájék mit jelent.
Nekem szülőhazám, itt a lángoktól ölelt kis ország, messze ringó gyerekkorom világa. Belőle nőttem én, mint fatörzsből gyönge ága, sem élem, testem is majd e földbe sülhetem. Itthon vagyok, s ha néha lábamhoz térdepel egy-egy bokor nevét is, virágát is tudom. Tudom, hogy merre mennek, kik mennek az úton. S tudom, hogy mit jelenthet egy nyári alkonyon a házfalakról csorgó vöröslő fájdalom. Ki gépen száll fölébe, annak térképet állj. S nem tudja, hol lakott itt Vörös Marti Mihály. Annak mit rejtett térkép? Gyárat, s vad laktanyát, de nékem szöcskét, ökröt, tornyot, szelít tanyát. Felnéget szó. Köszönöm, ennyi volt a mai műsor, ez volt a lezárás. Köszönöm a jelenlétüket, és hogy megtisztelték bennünket azzal, hogy végighallgattak minket.